Most következik a Kossuth Lajos Gimnázium diáknapján készült felvételünk második része. Ne kezdjem el itt a forradalmat, mert megvan a reggel vodka adagját.
tématerülő, amikor egy érdekel, egy stahangolista voltam. Az vagy már te, álmunkás alkoholista! Többet így mondják neked, én a torkodom, hogy amennyi olajat vágyáztál. Ha rácsák a mocskáit, én vagyok ennek a nyomoromistak a felesége, Evdokia. Röviden csak dugós, vágyat egy duska. Az előtt beülni voltam, de mióta bezárt a PS, a családomnak kérdezik. Mit röltek? Állami támogatás. Nagyon jó, van valami személyiség. Ha.
Hát de gondoltuk majd kicsit, vegyük bele, de ez összeedéket akasztani.
Stanford, az nagyon nyújt. Én azért, akkor van a szabály. Milyen fajta kutya? Ramu, rendes kutya. Ki van kötve a körtefához tudat? 8 méter látszik, bemegyek a kapuhoz, nincs attól a fogad. Hát nem lehet ezt elindítani. Ramu, ember olyan, hogy lapát redek. Gyerek, vesetek rajzba. Hát én is megyek azt kérdezni. Igen. Nem lehet megvédni, a rambót értse meg, már oda megvédni. Majd a vetés, hát a najárnék van ez. Négy napjára. Most van rambóra. Figyeljünk a rambóra. A napon a napi mérlegen, azon megy ez, hogy kutatnék, így mint 50 centire. Ja, hát most a gumicsizma. A kutya ráhalad, felmenni lábad. Én méregezik, utána lerázza a kutyát, meg méregezik a nélkül is. Kimondja a kécsút egymást, most nem lesz, hogy úgy állam a súlya. Jó, majd jó lesz. Köszönöm szépen! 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 Köszönöm szép
már szakember vagyok. Egy franc kamerni szalmi, szamerni. Én is a lakorista, csak röviden. Talán kiállás és akkor diplomát. Vagy én ebben nem maradtam. 120 féle oldalon megkülönböztették. Én is. Mit ő? Sörkölt. Meg tudom különböztetni a szürke barátot, a lánykákat. Én is. Ugyan. Tapizással. Figyelj el inkább. Megmutatom, hogy most egy igazi szomelyé. Ez egy késői születelésű volt. Na tényleg egészen olyan szörnyű. Külön az ízvilága. Picit olyan. Én szörnyű benne a termőföld íze. A sárga kicsi szabadatos. Benne van a szőlőműves, minden munkán és arcának felítéke. Az nincs benne. Akkor mi van benne? Oblettot. Miért? Maga kannázból vetedő. Asszolista! Maga a szakmám a gyalázza! A diplomás fiát! Te! Álljátok! Én bocsánat! Mi bocsánat! Nem, mi bocsánat! Meg a nagy főnökére is.
Na most pedig megpróbálom, hogy a csípem el a torkat. Szóval te vagy az a kiszoszkodó anyik, ha azt kell akarja lopni a brányám szalmára. Na most megállj, megkapod a magadét. Jaj, hát pedig felcsült a termés. De ápolt fajzat, te anyaszomorító, ott a kuszpidó. Hát ki vigyáztál a fára? Hát jó, lát, tudod, lányának nem sok észre utak a nagy fejébe, meg ami volt is, azt is kiszorítottan az az a sok botka, amit napon a levegőben. Ma este majd én fogok vigyázni a fára, csak vízre rá a dolgot. Ó, ez az én galambocskám, rusnya pofilognak. Isre? Hogy gondolod megőrizni a termést? Hát a bájaknak. Mondja Anyuska, hogy a mosolyomnak nem tud ellenállni senki. Ha pedig előpillantom a formás lábacskáimat, már meg is van fogva a torvaj. Jól van, látok esélyt arra, hogy elkapd a torvaj. Mégis elég, hogyha éjszaka szembe találkozunk vele és rámnéz. Nem lennék a helyébe, még egy kartust is kaphat. Na mindegy, ő is hát te ma este adta. Iszok egy kis vodkát, azt mondják, jobb lesz a szépségnek. Szépség akaratból soha nem lehet elég, nem igaz? És pedig nézzük meg a hatást, hogy mennyivel lettem szebb. Nem addig az édesanyámon, mert én itt vagyok. Hadd próbáljak én is szeretni. Nekem már sikerül megőrizni a termést. Ó, ez az én egyetlen fiam. Jól van, látok esélyt arra, hogy elkapjuk olvan. Próbálkozhat ma te. Jaj, hát a legfontosabb dolgot majdnem elfelejtettem. Igyunk egy vodkát. Ma este én megőrzöm ezt a fát. Ugyan ne aludjak, itt egy kis maborka dobál. Ezt majd az orrom alá bőzöm, na ez majd ébren tart. Így is lett. A fiú egész három ében előrizte a fát. Éjféltájás polgársalok, hát mindenható Isten mit látok. 1200 csecsen nyírfaj szárta az égből, egyenesen a gránát a fára, és ellopták a gránátot. Stoj! Elkaptad a tolvajt! Na hát, ez egy lány. Ki vagy te? A nevem Kündéri nagya. A csecsen lázadó varázsló Roman Vanvitovics lánya vagyok. Neki visszük a gránátokat. Engedj el azonnal! Azt már nem! Múlják a számítani! Ásó kapa, karasztokon válaszol ebben minket! Ó, Imányuska, én a fiat szelvenném, sarló kalapány, körös csillag válaszolnám. Írjunk egy orkát! Na ez is csak a mesében van, hogy egymásé legyenek egy orosz, egy csecsem. Na de mulassunk most már mindjárt!